Szia! Üdvözöllek a csatornán! Ebben a videóban a jelzőknek a láthatóságát, kezelését szeretném bemutatni, attól kezdve, hogy nem látjuk, egészen odáig, hogy egyedi objektumokat csinálunk, ami mondjuk jelen esetben a magyar jelzési képeknek egy egyszerűsített változatát mutatja be. A videó végén a plusz hardware-nek egy újdonságát is szeretném bemutatni, amivel egy paranccsal egyszerre több bit információt ki lehet küldeni, 8 bitet, így a jelzőknek ez az ugrándozása megszűnik, és egyből az a jelzési kép jelentkezik, amit szeretnénk. Ehhez olyan dekóder és olyan központ is kell, de van, amelyik már ezt tudja. Nézzük, miért kellenek jelzők. Hogyha a vonat mehet, akkor szabadra áll a jelző, ha nem mehet, akkor vörös. Itt most lehet látni, hogy szürkék a jelzők, ugye nincsenek fölkapcsolva. Ha elindítok egy rútot, akkor először vörös, és megy a szimulátor, majd a jelző szabadra áll. Tehát ugye alapban a jelző az vöröset vagy zöldet tud mutatni, és nem is kötelező, hogy létezzen. Ha semmit nem szeretnénk foglalkozni a jelzőkkel, akkor a View menünél, a switchboard beállításoknál lehet kérni a blokkal kapcsolatban, a Show Block Signals-t azt lekapcsolom. Ilyen esetben eltűnnek a jelzők, tehát nem is látom, hogy mi van. A háttérben van jelző. Ha elindítom a szimulációt és állítok neki egy schedule-t, akkor itt lehet látni, hogy a jelző is és a következő jelző is szabad lett, tehát a háttérben működik. Itt lehet látni, hogy neki még zöld van, a következőn vörös, és meg fog állni. Amit ezzel be akartam mutatni, hogy azért, mert a switchboardon nem látszik a jelző, a programon belül létezik egy jelző, ami megfelelően működik, mindjárt meg fog állni a vonat. Szerkesztési módba a switchboardnál lehet kérni, hogy legyen jelzőnk. Az alapjelző zöldet és vöröset tud mutatni, de itt, hogyha kitérőbe jön ezen a váltón, akkor akár sárgát is mutathat. A Train Controllernek az alap esete, ugye ez a piros-sárga-zöld, tehát nem mehet, csökkentett sebességgel vagy teljes sebességgel mehet. Szintén az Edit módba ide kérhetünk egy 3 állapotú jelzőt, illetve ennél a váltónál be lehet állítani, hogyha balra megy, akkor sárgát kérjen, ugye ez a csökkentett sebesség. Itt nem mondjuk meg, hogy mennyi, de azt is be lehet állítani, hogy mennyi a csökkentett sebesség. Oké. Ezek után, ha a szimulációba állítunk egy rútot, akkor erre felé a sárga jelzési képpel mehet a vonat. Ez sikerült, tehát tudunk sárga és zöld jelzési képet választani. Nagyon sok videó van arról, hogy lehet ezeket kérni, részben a váltóval, illetve schedule-ökkel lehet felülírni a korábbi beállításokat, és akkor sárga fény lesz. És ez még mindig csak itt a Train Controlleren belül van. Ha akarunk hozzá valódi fizikai megjelenési jelzőt rendelni, akkor erre duplán kattintva följön a jelzőnek a dialógusa, ahol be lehet állítani, mondjuk ebben az esetben, hogy a Z21-nek hát inkább ilyen 51 és 52 legyen, 2 címére, hiszen a 3 állapot már 2 bitet igényel, milyen mágneseket kapcsoljon a zöld, a piros és a sárga esethez. Amit az elején említettem, a plusz hardware-nél megjelenik ez az Accessory Aspect nevű lehetőség. Ilyenkor az egyes állapotokhoz meg lehet adni azt az értéket, amit küldjön ki. Itt most mondjuk 1, 2 és 3 szerepel, ez ugye a dekóderek leírásában szerepel, és ilyenkor egyből küldi ezt az üzenetet, nem fog vibrálni, hagyhatjuk így is, nincs rákötve most semmi.
Az MD Electronics, vagy az új néven az M-Xion jelződekóder, az úgy működik, hogy maximálisan 10 bemenete lehet, és attól függően, hogy az utolsó állításnál melyik bemenetet hova állítottuk, úgy alakítja ki a jelzési képet. Például egy kijárati jelzőnél 6 ilyen váltóbemenetet kezel, és hogyha ezeket kapcsolgatom, akkor például a dupla piros zöld változik, dupla piros zöld-sárga, és így tovább. Ezekhez készítettem egy nyomógombot, ami mindig bekapcsolja a megfelelő állapotba. Itt jól lehet látni, hogy ahhoz, hogy ez biztos zöld-sárga legyen, először átkapcsoljuk pirosba, és utána zöld-sárgába, ezért vannak a villogások. A Digitus vezérlőnél ott 2 állapotot kell kiküldeni, tehát ott is van egy ilyen átmeneti állapot, amikor nem feltétlenül jól áll, jó fényt mutat a jelző, és akkor ezt meg tudjuk nézni a jelzővel is. Most villant be a hívó sötét előtt, a vörös előtt is lett egy kis hívó. A zöld előtt egy kis dupla piros, a dupla vörös az ugye szépen megjön, onnan át tud menni zöldbe, zöld-sárga is szépen megjön. Tehát az előjelzőnél ott ugye 2 bit megy ki, tehát ott általában nincsenek ezek a nagy jelzési fogalombáltások. Az Accessory Aspects használatával ez a villogás kerülhető. Itt le van rakva egy kijárati jelző és egy előjelző. A 2 össze van kötve, hogyha ezt léptetem, akkor az előjelző is átveszi az állapotát, illetve az előjelző is önállóan külön léptethető, ez nyilván csak egy teszt állomás. Szépen változnak, hogy följelzön a jelzősi képek, és egyszerre megy ki az előjelzőre is. Ugye a vörös jellegűeknél az előjelző megállt mutat, például a dupla piros, egy zöld, zöld-sárga, a hívóra már magányilatra van sötét is, és az előjelző külön kezelhető, ahol megvannak a jelzősi képek, illetve itt van sötét állapot is. Végezetül azt valósítottam meg, magyar jelzési képeket előállítjuk egy Extended Accessory-val, ami a következőből áll. Van egy elem, ami a főjelzőt mutatja, ennek lehet stop, 40, go, tolatás vagy hívó állapota. Van egy másik elem, ami az előjelzést mutatja, ez stop, 40 vagy go lehet, és van hát én fizikainak neveztem el, ez a magyar jelzési kép, ami ugye a max 40, max megállás, 40 max, 40 0 megállás, illetve tudja a tolatót és a hívót. Ezek közül a főjelzőt és az előjelzőt azt a beépítés helyén kell triggerelni. A MÁV fogalom kialakításánál, itt a Property-nél jelenik meg egy trigger. Itt kell fönt kiválasztani, hogy melyiket akarom nézni, tehát a szabad az akkor lesz, amikor az előjelző és a főjelző is zöldet mutat. Mondjuk a 40-40-nél, amikor mindegyik 40-et mutat, és így szépen az összes eset föl van építve, mikor milyen állapotokat kell figyelni. Ami a jó benne, és szerintem nagyon hasznos, hogy a különböző állapotokhoz a különböző accessory aspekteket küldi ki. Ez ugye a jelző dekóderéből következő számok. Amiért érdemes ilyen extended accessory-t csinálni, hogyha egyszer ezt fölprogramozzuk, ami itt is látszik, akkor utána becsukjuk. Utána, ha ezt lerakom többször, akkor ezzel nem kell egyesével foglalkozni, hogy alakul ki a fizikai állapot, és azt hogy küldjük ki. Ha erre a
a jelzőre rákattintok, akkor ennek van egy bázis címe, és erre küldi ki ezeket az accessory aspekteket. A másik jelző az egy másik címre dolgozik. Amit még be kell állítani ennél a jelzőnél, ennek a főjelzőnek is van triggere, és azt nézi, hogy a hozzátartozó train controller jelző az vörös, sárga, zöld, ugye a másik kettő az nincs kitöltve, és semmit nem csinál, hiszen ez alapján, ha ezt megváltoztatjuk, akkor változik a fizikai kép és kiküldi, illetve van egy előjelző, aminek szintén van triggere, ez már kicsit bonyolultabb, mert az előjelzés az attól függ, hogy milyen root van beállítva. 1-esről a 2-esre megy, akkor ezt kell nézni, a blokk 2-t, ha az 1-esről a 3-as root van, akkor a blokk 3-at kell nézni, ugyanaz van átmásolva, csak a jelzési fényeket figyeli, hogy milyen legyen. A működése így szimulációban nagyon egyszerű, hogyha most nem állítunk vágányutakat, de a jelzési képeket nézzétek, ha ez csökkentett sebességet mutat, a következő megállja, akkor ugye a 2 sárga fény van, ha zöldet mutat, a következő megáll, 1 sárga, és hogyha pirosra vált, akkor 1 piros van. Ha beállítjuk az 1-3-as rútot, akkor ennek a jelzőnek a képe az megjelenik az előjelzőnél, és ugyanúgy, tehát ha itt sárgával mehetek, és a következő vörös, akkor a 2 sárga van, ha az már sárga, akkor a felső sárga villog, az alsó sárga folyamatos, ha a zöldet mutat, tehát itt sárgával, és a következő zöld, akkor a felső zöld és az alsó sárga világít, illetve hogyha ezt átváltjuk zöldre, akkor a zöld-zöld esetén ugye csak a felső zöld van, zöld-pirosnál felső sárga, és a zöld-sárgánál a felső sárga villog. Ez a magyar jelzési rendszernek egy egyszerűsített változat, ami 0, 40 és a VMAX van, viszont ilyen terepasztalos körülmények között ez is elég jól tud mutatni, és ezzel az Extended Accessory-val igazából csak a jelző állapotokat kell frissíteni, és utána mindent számol, és a megfelelő helyre küldi ki a parancsokat. Egy hibát vettem észre, remélem ez többeket is zavar. Véletlenül a felső második jelző a piros, ugye az alsó pozíció helyett, és rögtön meg tudjuk nézni, hogy milyen praktikus ez a Extended Accessory. Átmegyünk szerkesztő módba, és megnézzük, hogy ennek a grafikáját, azt hogy találtam ki. No image specified. Oké. Itt lehet zoomolni, és azt szeretnénk, hogy ez legyen kitöltve ilyen pirossal, és a felső meg ilyen. Elfogadom. Oké. És itt látszott hátul, hogy az összes szépen beállt arra a jelzési képre, ami most már helyes is, ez legyen alapban sárga, ez meg mondjuk legyen még vörös. Köszönöm a figyelmet, annyit akartam mutatni a jelzőkről. Ha ötleted van, vagy valamit máshogy csinálsz, írják kommentet, és megbeszéljük, hogy lehet jobban megcsinálni. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Ha nem tetszett, véleményed van, írj megjegyzést, fogok válaszolni, és nézd meg a többi videót. További jó vonatozást!